is bele. Hát ez a kettő nagyon hasonlít. Egyébként. Ez egy kicsit tényleg sötétebb. Ez sötétebb, ez így van, ez a kettő így hasonlít. Nagyjából. Jó van akkor. Hát nagyon szépen köszönjük a lehetőséget. Azt nem tudom, beszéltünk már előzetesen, hogy ha lehet, akkor júni 12-én van a ballagás a gyerkősznek, eddig nem akarjuk elvinni, mert nagy rokonság, meg minden. Jó. Hogy akkor 12-e után az vasárnap, vagy 13-a hét, tehát hétköznapi hetünk érte? Persze, nyugodtan. 13-án. Nyugodtan, mi utána megyünk majd csak nyaralni ilyen 24-én, tehát addig vagyunk mindenképpen. Jó? Jó, akkor azt mondom, hogy célozzuk meg a 13-át. Jó. Addigra szerintem a törzskönyv is mindenképpen meg kell, hogy legyen. Ez nagyon fontos, hogy mindjárt megírjuk, hogy mi legyen a neve a kutyának törzskönyvbe. Vagy... Mi lesz a ugye Miklós Pálhegyi? Nem, az apjának lesz. Jó, akkor Az mi lesz meg a nem neve? tudom, mindenféle ilyen angol, de nem tudom mutatni, mert Jó, itt az apjának akkor kitaláljuk.